Félelmetes és felemelő látvány a pilótafülkéből végignézni a fel- és leszállást. És az is különleges élmény, amikor az ember részese lehet egy utasszállító felkészítésének. Amíg az utasok ki- és beszállnak, az csak fél óra, de óriási gépezet lép működésbe. A levegőben ugyanis mindennek pontosan kell működnie. Ez egy keresztező forgalom, ami muszáj, hogy egy másik magasságon legyen, mert ha nem így lenne, akkor nagy baj történne. Az égi útkereszteződésben nem áll rendőr, nincs lámpa sem, így a forgalmat a földről rádión keresztül irányítják. A légikressz szabályaival Tóth György kapitány 14 éves korában találkozott először. Immár 40 éve tudja, hogy a valóság és a filmek között hatalmas a különbség. Na, ez az a helyzet, ami csak a moziban fordulhat elő. Jöjjenek velünk, ismerjék meg a valóság kulisszatitkait. Irány Hollandia, ígérem, rekordidő alatt megfordulunk. Jöhetnek a kuncsaftok. A helyszín Budapest Ferihegy 1, az egyik fapados légitársaság Airbus A320-asán vagyunk. Ahogy hallották, a földi irányítás megadta az engedélyt a beszállításra. Jönnek is az utasok, kezükben a beszállókártyával. Mai repülési időnk Eindhoven 1 óra 40 perc lesz. Sampudi Attila vagyok, a járatvezető légiutas kísérője. Miután mindenki elhelyezkedik, kezdődik a kötelező bemutató. Közben a gép a kifutópálya felé gurul, és mire észbe kapunk, már a levegőben is vagyunk. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim, itt a kapitány beszél. Az utazási magasság 11 000 méter. Alattunk az Alpok bércei és a Duna völgye. Kint -58, bent +22 fok van. Ide a kokpitba, azaz pilótafülkébe a légiutas kísérők is csak biztonsági kóddal juthatnak be. A gépen minden 3-4-szeresen túlbiztosított. Itt, ha valami elromlik, mindig van helyette másik. Mégis kell a folyamatos ellenőrzés. Ugye felszálltunk, a repülőgép jó volt. Most leszálltunk, mi történhetett közben? A legrosszabb, ami ilyenkor előfordulhat, egy madárral való ütközés. Persze ilyenkor a szárnyas az igazi vesztes, de a gép fontos alkatrészei is sérülhetnek. Többek között ezeket kell ellenőrizni a holland repülőtéren. A kontrollra, a tankolásra, az utasok ki- és beszállítására mindössze 30 perc áll rendelkezésre. Minden egyes percünkre van programozva. Nagyon effektív, de jól működik. Ahogy közeledünk Eindhoven felé, felhők közé süllyedünk, és egyre rosszabb lesz az idő. A gépet most Gerard, a lengyel pilóta teszi le, Tóth György vezénylete mellett. Amikor az ajtó kinyílik, elkezdődik a visszaszámlálás. Fél óránk van a felszállásig. Ez a legsérülékenyebb része a repülőnek. Megnézzük a futóművet, minden benne van, ami szükséges, még bevilágítunk, nincs-e valami hidraulika folyás. Előírás szerint nekünk 7 percünk van arra, hogy biztonsági szempontból átvigyük a repülőgépet, átnézzük, miután minden utas elhagyta a repülőgépet. Beállítjuk az üzemanyagot, most 7,1 tonna szükségeltetik. Ezt pedig most beállítottam, többi az automatikusan történik. Ilyenkor lehet érdekes dolgokat találni ülés alatt, ülészsebekben, gyűrűt, útlevelet, telefont, MP3-os lejátszót. Vele már olyan is előfordult, hogy inzulinos készletet előtt az utas. Ez nagyon fontos rész, a lapátsort meg kell nézni. Ezt a nóziát megfogjuk. Na, nem is lett a szendvics. Kerekeket mindig ellenőrizni kell, fékeket. Közben a 180 utas podgyásza már a reptér épülete felé tart. A most indulók csomagjai pedig a szállítószalagra kerülnek. Mindössze 20 perc telt el a leszállás óta, a kapitány már átnézte a gépet, feltankolták, és a légiszemélyzet kitakarított belül, tehát már is jöhetnek az utasok. A fennmaradó 10 perc pakolással, bemutatóval telik. A kapitány sem pihen, a visszaút navigációját kell kidolgoznia. Aztán ismét elkezd gurulni a gép, jöhet a következő kör.